Na, jó reggelt kívánok! Len voltunk reggelizni, és megláttunk valamiféle gyümölcsöt a piacon. Gondoltunk, vásárolunk belőle. Na most megkóstolom. Mondtuk a lánynak, hogy mutassa meg, hogy kell enni. Ezt így meg kell törni, csak a tetejéről lejön a héja. Így, és egy ilyen van benne. Ezt pedig így ki lehet szedni. És egy ilyen mag van benne. Az íze pedig, én azt mondanám, hogy szőlő és körte keveréke. Nem tudom, mi a neve gyümölcsnek, majd rákeresek, és akkor feliratozom.โจหูอ่ะกับมาเมนนะเดียวกันแล้วกับมาเมนสักพักหนึ่งจำไม่ได้หรอกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนไม่ได้บอกนั่นแหละไม่ได้รู้ไงนั่นแหละมันก็รู้แล้วทีเนี้ยไอ้นี่ก็เป็นเส้นแล้วแหละไม่รู้แม่ไม่รู้หัวแล้วก็ดูหน้าดูแบบเสือหอบแล้วชื่ออ๋อโจนี่เตี้ยใจวันนี้เราไม่ได้ยินเสียงเธอเลยเราเหงามากร้องเหมือนจะเฉาเลยอ่ะเราเหมือนจะเฉาไปอยู่ไหนวะบิ๊กJa, dat op plaats zaak. Ja. Ja, dat is
จัดแล้วขอให้มันจัดมากจะได้ตื่นเต้นฮะที่นั่นหนักกว่าที่นี่มันยังหัวของเล่นที่รุ่นตะก้อว่าเอาค้างคืนไม่กลับไปแล้วแต่ก่อนกลับนี่เอาค้างคืนเลยเล่นมันไม่เรียนให้เลยแล้วโอ้โหเขามีแต่เสือคาบดาบอันนี้เสือคาบตะโก้Thank you. Na hát akkor kóstoljuk a skorpiót. Páncélja az kemény, nagyon. Fűszeres finom. Ropis. Megkóstolod? Egy lábat. Lábat, ott szerintem pont a lába nem Egy jó. szombot. Amúgy annyira be van fűszerezve, hogy azt érzem. Mintha chips. A lába olyan, mint a chips. Aha, egész olyan, mint a chips. Tehát igazából nem tudom megmondani, milyen íze van a skorpiónak, már a fűszereket érzem rajta. Fős. Picit. Hát mivel mondtam meg, hogy picit cipős vagyok. Megállt a videó. Jó. Kimchi van? Jó. Thank you. Most ezeket sütik nekem.
Na kezdjük a sáskával. Finom. Kész belőle? Hagyjak? Finom. Hogy finom. Jó íze van. Fűszeres. Nem, inkább olyan olajba kisütő, nem fűszeres, nem tudom, de jó íze van. Ez valami bogár ez is. Mutasd. Várj, így nem látom. Meglejjem azt a tálat. Na gyertek akkor ide. Ja? Ja. Na. Ne támaszkodj rá. Á. Hasonló íze van. Ez valami. Ó, ez nagyon undi. Mi van, ez egy lárva? Akkor is undi. Ropis. Nem. A fehérje bomba. Finom. Jó. Ez meg krokodil. Hát a csiklandóz! És most kóstolom az eredeti Thai Pad Thait. 50 watt, 500 forint egy ekkora adag. Sziasztok, jó estét! Feljöttünk egy kicsit fürcsizni a szálloda tetejére. Itt Frankó medence van. Thai masszázson voltunk, és gondoltuk utána fürdünk egyet. Nagyon gyilkos volt a masszázs. Az első, azt megkaptuk tegnap. Ma már a második alkalom volt, így tudtuk, mennyire számíthatunk. Nagyon jól esett. Olajos masszázson voltunk, 1 óra volt. Tetőtől talpig át vagyunk gyúrva. 300 watt volt az egész, az 3000 forint. Úgyhogy kellemes volt. Ma 2 helyen voltunk. A Tigris simogatóba, Tigris parkba. Tigris parkba, Tigris simogatni, meg a Floating Marketba, az úszópiacon. A Tigris parkba a belépő
nem belépő, hanem végül is egy safari túrajegyet, azt 490 baht volt, az 4900 forint, a tigris simogatás pedig én egy közepes méretű tigris simogattam 690-ért, tehát 6900-ért, a Melinda pedig egy picit simogatott 790-ért, tehát 7900 forintért. Nagyon cukik voltak a tigrisek, nagyon kedvesek volt ott mindenki velünk, nagyon sokat segítettek, szóltak, hogy mit csináljunk a tigrissel, mert mi azt gondoltuk, hogy csak bemegyünk és megsimogathatjuk a hátát, hát nem. Mutatta, hogy fogd meg a farkát és emeld föl, feküdj rá a hátára, ragd rá a fejed. Meg voltunk lepődve, de ez volt. Az, hogy be vannak-e kábítva, hát a franc ugye valószínűleg, tehát úgy gondolom, hogy biztos, hogy be vannak kábítva, de nem látszott úgy rajtuk, mert ott mászkáltatták végül is őket. Lehet, hogy csak túl van, vagy meg vannak úgy etetve előtte, mióta simogatunk. A picit azt láttuk is, hogy teljes üvegből szoktatták, azt láttuk, a nagyoknál nem tudjuk, de sokan ellene vannak ennek, hogy azért nem mennek ilyen helyre elefántok vizéjébe sem, meg a tigrisébe sem, mert hogy nem értenek egyet ezzel, ahogy tartják. Most biztos sokan haragudni fognak rám, de én úgy gondolom, hogy lehet persze, hogy ez így van, de nálunk, meg nem, valószínűleg nem csak nálunk otthon Magyarországon, a kutyákat sokkal rosszabb körülmények közt tartják otthon, mint házi kedvencet, tehát úgy gondolják, hogy jaj, ütyülő-putyulú, de egész nap be van zárva a lakásba mondjuk, egy tömblakásosnál gondolom, és nem egy kertesházasnál. Vagy a kertesházasnál éppen mondjuk ki van láncolva egész nap, a tömblakásos meg leviszi mondjuk kétszer egy órát azt sétálni, mert hogy pisilnie kell a kutyának, amúgy meg be van zárva a lakásnak, mert én úgy gondolom, hogy egy kutyának mozgásigénye van, akármekkora az a kutya, tehát itt jöhetnek nekem azzal, hogy kiskutya, annak is mozgásigénye van, és nem elég neki véleményem szerint egy tömblakás. 50 négyzetméterre, most csak mondtam egy példát. A tigrisek simogatása után bementünk egy ilyen Safari, Jurassic Park-szerűbe, végül is az volt a Safari Park része, amit befizettünk, hogy beültünk egy ilyen kis autóba, ami ilyen páncélüveggel volt körbevéve, meg mit tudom én, és úgy, mint a Jurassic Parkba kinyílt egy kapu, bementi a kapu, két kapu közé, becsukódott mögötted a kapu, akkor kinyílt a első, és úgy bevittek minket a tigrisek közé. Hatalmas élmény volt, mert egy ember vezette ezt a kis busznak hívjuk, mondjuk, és amikor mondjuk egy tigris mellé odaértünk, akkor megállt, hogy azt tudjuk ott fényképezni, a tigris ott mászkált, nézegetett minket, volt pár, amelyik tényleg csak fetrengett és napozott, mert azért elég meleg van itt. Medencéztek. De ja, igen, medencéztek is a tigrisek, de nagyon aranyosak voltak, és nagyon nagy élmény volt. Végül is ennyi pénzért szerintem megérte nekünk ez a tigrispark. Utána a úszópiac, jó volt az is. Ettünk hagyományos, eredeti táj pad thait, földön ülve, mert ilyen alacsony kis asztalok voltak, és akkor hát milyen kis sámlira, mert az európaiaknak oda raknak azért egy ilyen mini kis sámlit, és mi arra ráültünk, és arról ettük meg. Jó éjszakát akkor, szerbusztok, mert nekünk már itt elég késő van, már 8 óra van, mint látjátok, már teljesen sötét van. Igaz, hogy nálatok még csak 3 óra van, de holnap mi hajnalba kerülünk, mivel megyünk el bankokba. Úgyhogy mi még úszunk egyet, és utána megyünk lefeküdni mi is. Sziasztok!